most egy olyan énekest fogok bemutatni, aki egyszerre kollégám, bizonyos szempontból követőm, és mégis egy olyan képességgel bír, amivel tulajdonképpen az általam ismert énekesek egyike sem, nevezetesen az, hogy ő az a bizonyos hiányzó láncszem az énekes műfajok művelői között. Ő az, aki egyformán tud énekelni musicalt, vagy akár filmslágert, vagy popslágert, operettet, és most már operát is. Bordás Barbarát egy pár évvel ezelőtt hallottam először, mikor én közönség voltam az Operett Színházban, mert jó magam már 2001-ben elhagytam az Operett Színház falait, és egyszer csak azt hallottam egy Huszka Jenő szám alatt, hogy valaki nagyon-nagyon jól tud énekelni, és kérdeztem többieket, hogy ki ez a fiatal lány, aki csinos is volt, színpadra termett, temperamentumos, és ők mondták, hogy Bordás Barbara, és ő az új üdvöske. És aztán az idők elsodortak minket egymástól, de azért benne maradt a gondolataimból, hogy na ki ez az új üdvöske. És aztán, mikor a férjem az Operett Színház karmestere lett, akkor elkezdtem előadásokat nézni, és aztán az összes klasszikus nagy operettben láttam Barbit szerepelni, és nagy örömömre szolgált, hogy láttam, mert rögtön elragadott a tehetsége, de mindig felmerült bennem a kérdés, hogy azt éreztem, hogy ebben a hangban több van, vagy sokkal gazdagabb ez a dolog. És aztán úgy alakult, hogy nem csak nézőként ismerhettem őt, hanem kollégák is lettünk, mert aztán a Kópera produkcióban készülő Figaro házasságában magam grófnét énekeltem volna, de nem énekeltem betegség folytán, de Barbie Szuzant énekelt, és egy pár dologról meg is kérdezte a véleményemet, hogy szerinte technikailag hogy kellene ezt csinálni, és még operettekben is bizonyos magas állásokban, amiben azt gondolta, hogy én egy specialista vagyok, megkérdezte, hogy ugyan mondanék valami technikai trükköt, ahogy neki az könnyebb lenne. Mert ugye nagyon nehéz gyakorló énekeseknek a technikájába beleszólni egy-egy tanácssal, hiszen egy működő rendszerbe kell beleplántálni a dolgot azonnal, de Barbie-ban az ragadott meg az első pillanatra, hogy mondtam egy mondatot, azt ő kipróbálta, beépítette az eddigiekhez képest, és sokkal jobb volt, amit mutatott nekem utána azonnal vissza. Majd a következő hetekben én megkérdeztem a férjemet, hogy na és hogy sikerült mondjuk például a Víjadal vége a Barbie-nak előadáson. És Dani azt mondta, hogy képzeld el, hogy jobb, megint egyre jobb, egyre magabiztosabb, tehát ő egy olyan képességgel is rendelkezik, hogy azonnal magáévá tudja tenni az instrukciót, és azt aztán folyamatosan használni is tudja. Nagyon sok olyan művész van, aki mondjuk elmegy egy mesterkurzusra, hall egy jó megoldást, és aztán azt egyszer-egyszer alkalmazni tudja, de nem válik a vérévé. Barbie olyan énekes, egy ilyen szivacs típus, aki mindent magába tud fogadni, és aztán a saját nyelvezetére le tudja fordítani. És taszít, tolong, sok kegyet, sok eszteklő, és riaszt, ha lesz rám, és öröm, ha egy sem jő, kit nem bánt, te barbár csőcselék, az már nem én lennék, és elveszthetsz, hidd el, ha börtönbe zársz, a fészkedből elszállok én, hogy megtarthass, azt kell, hogy hadd higgyem már, az élet, mit élek enyém. Egy társ kell, egy barát, ki megvéd, ki átölel, ki megért és segít, ha vigasz, ha tréfa kell, de hagyjam, hogy éljek, szabadon még, ha lélek, mert én vagyok, csak én. És én akkor ebből a minden fogyasztásból visszakérdeznélek téged, hogy egyáltalán hogy merült fel benned az, hogy a pályára kerülj, egyáltalán professzionálisan kezd énekléssel foglalkozni, és mi volt az a műfaj, ami először megragadott téged? Én zenei általános iskolába jártam,
és ott nekünk minden nap volt kórusgyakorlat, meg szólampróba is, úgyhogy a legtöbb gyerek a játszótéren ment, mi megmentünk szólampróbára, úgyhogy nekem a zene tulajdonképpen nagyon picike koromtól kezdve a hétköznapjaimat eléggé hosszú órákban kitölti, és tulajdonképpen így a gyerekkoromtól fogva az, hogy valamit gyakorolni kell, vagy tökéletesíteni kell, vagy együtt kell dolgozni valamin, akár a szólamokban lévő emberekkel, vagy akár ott az zongoristával, vagy valakivel, az elég korán így beleívódott a gényeimbe. Mondom, csak egy nagyon utáltam általános iskolában, tehát borzasztó rosszul voltam tőle, és akkor tényleg sok helyen elmondtam már, hogy 8-ra kitaláltam, hogy könyvelő leszek, mert az nekem nagyon jó lesz majd. És el is mentem, egy közgazdasági iskolába felvételiztem, csak aztán úgy elkezdett hiányozni a zene, meg azt gondoltam, hogy hát azért, ha már ennyi időt belefektettem, és tulajdonképpen élveztem, amikor már színpadon voltunk, azt nagyon élveztem, akkor lehet, hogy ezt nem kellene annyiba hagyni. És akkor ajánlották nekem, hogy van ott Sziget-Szent Miklóson egy ilyen musical stúdió, heti egyszer, tök jó, el lehet menni, és oda kezdtem el járni, és akkor, amikor felvételiztem, akkor az István a Király című rockoperát csinálták, abban már nem tudtam beállni, de szeptemberben kezdték el az első operettjüket, a Mágnás Miskát, addig csak musicaleket, meg mit tudom én, Képzelt Report, popfesztivált csináltak, vagy ilyen keresztmetszeteket, és akkor volt először az is, hogy az Operett Színházból kölcsönöztek akkor jelmezeket az előadáshoz, úgyhogy amikor én oda felvételiztem, akkor az első darabom ott tulajdonképpen egy operett volt, abban debütáltam az Őszi Rózsa Nyugdíjas Klubnak, és aztán ott kezdtem el így a szárnyamat bontogatni, egyre több időt vett el, egyre több elfoglaltság volt az, hogy a próbákra járjunk, már hétköznap is voltak esténként próbák, nagyon jó társaság volt ott, különböző korosztályú emberek, úgyhogy mi is segítettünk a kisebbeknek, a nagyobbak is biztattak minket, vigyáztunk egymásra, könnyebben elengedtek a szüleim is, hogy ott nagyobbak is vannak azért, és szépen lassan, hogy a középiskolánk vége lett, addigra már úgy gondoltam, hogy mégiscsak inkább ezzel szeretnék foglalkozni. És volt ott valaki, aki speciálisan csak a hangoddal foglalkozott, hogy ezt hogy nyúljál egy rockoperához, hogy nyúljál egy operethez, vagy egy musicalhez. Ez kialakult, vagy hagyták azt a natúr tehetségedet, vagy a natúr hangodat, ami addigra már kialakult? Igazából sok szempontból szerencsém volt, mert amikor oda kerültem ebben a musical stúdióba, akkor onnantól kezdve 2-3 évig szinte csak és kizárólag operettekkel foglalkoztak. Én akkor 14 éves voltam, ugye? Úristen! És ezért nekem olyan formán könnyebbséget jelentett, hogy nem kellett akkor a műfajok között még váltakoznom, hanem 2-3 évig szinte csak klasszikus operetteket tanultunk, és hát nyilván ahogy az ember amennyit tudott énekelni, annyit próbált a természetes hangján énekelni. Most rögtön bele is kérdeznék, mert a 14 éves kor az nekem egy ilyen kardinális kérdés, mert hát akkor még a mutálás, a hormonális érés állapotában vagy, hogy vissza tudsz emlékezni, hogy neked ez a folyamat, mikor már elkezdtek itt terhelni, már lezajlott, vagy még éreztél valami kialakulatlanságot magadban? Érdekes volt, hogy én nekem ott problémásabb volt a mélységek, tehát nem tudtam, hogy leváltani, nem tudtam, hogy keverni, igen, és úgy éreztem, hogy valameddig tudok a melregiszterrel énekelni, ott volt egy elég nagy törés, és akkor utána át kellett váltanom, és az annyira élesen elvált, hogy olyan volt, mintha két különböző ember énekelne. És akkor ezzel voltak problémáim, hogy tulajdonképpen alul meleg levegő volt, fölül már úgy szépen a helyére bementek a hangok a természetes helyükre, de sokszor amiatt, hogy próbáltam a lenti lágéban jobban erősen énekelni, ezért akkor valahogy azt kellett úgy okosan kikeverjem, hogy a tetejére megmaradjon, mert hogyha nagyon nyomtam lent, akkor elkezdtem lerekedni, meg akkor nem igazán volt jó a helyzet. Ezt saját magad fejtetted meg ezt, vagy valaki segített benne? Nem segített senki. Tehát az első 2-3 évben ez nem volt olyan szintű terhelés, tehát tényleg az volt, hogy szombaton óra, és akkor egy hét egészében otthon tudtam gyakorolni ezeket, és nekünk ennek a musical stúdiónak az akkori anyagi helyzete nem tette lehetővé, hogy legyen zongora betanítónk,
vagy legyen valamiféle gyakorlás, hanem ilyen félplaybackről, úgynevezett ilyen zenei Alapról. alapokról dolgoztunk, úgyhogy az meg volt annak a lehetőség, hogy én azt otthon bármikor beraktam, és akkor kiabáltam rá a szabad óráimban. Mindenki nagy örömére. És akkor már egy Gyakoroltam. mikrofonba énekeltél erősítővel, vagy csak a naturhangoddal? Ám az operetteket eleinte ilyen naturhangon énekeltük, mert egy nagyon picike 200 fős kis ilyen művelődési háznak a koncerttermében énekeltünk. Aztán később, ahogy a színház kezdett fejlődni, már puskamikrofonok voltak, és a műzikelekben kezdtünk el először használni Portozni. mikroportokat, igen, addig nem És volt ilyesmi. azt, hogy amikor mindenféle erősítés nélkül énekelsz, puskamikrofonnal, mikroporttal, ezeket hogy használ, erre sem volt direkt képzés, ezt is csak saját magadnak kellett kitapasztalni. Igen, tulajdonképpen én mindig arra próbáltam hagyatkozni, hogy ami kényelmes. Tehát, hogy persze bizonyos szintig kellett erőltetnem azt, hogy valamit próbálni, valamit gyakorolni, és volt olyan, hogy elsőre nem volt kényelmes, de kétszer-háromszor elénekeltem, és akkor tudtam, hogy jó helyen szól. De hogyha valamit 2-3 napon keresztül hiába nyúztam, vagy hiába gyűrtem, akkor tudtam, hogy nem jó úton vagyok. Nem jó úton vagy. Igen. Ez nagyon jó, és ez egybevág az öngondoskodással, amit én magam is vallok, csak az az érdekes, hogy soha nem tapasztaltam, hogy valaki ezt ilyen fiatalon, ezt a önreflexiót be tudja építeni, hogy ez teljesen akkor a saját személyiségedből táplálkozik, senki nem adta ezeket a tanácsokat neked. Nem, igazából talán annyi segítségem lehetett, hogy mondjuk már olyan második éve járhattam oda, amikor egyszer az igazgatónk, a Pintér Tibi, vagy hát a művészeti csoport vezetője, ő találkozott a Maros Gabi bácsival a Komédiás kávéházban. És elhívta, hogy jöjjön már el a csoportunkhoz, mert hogy ő nagyon szeretné a Csárdás királynőt megrendezni, én 16 éves voltam, és akkor megcsináltuk a Csárdás királynőt, és a Maros Gabi bácsi annyira megszeretett bennünket, hogy ott maradt és segítkezett nekünk. Megkérdeztem, hogy mit énekeltél? A Szilviát. Már 16 évesen. Igen. A fél alapra. És emlékszem rá, hogy voltak dolgok, amik nem mentek, de ő olyan, nem tudom, nagyon-nagyon jó állapotában volt. Ő is úgy érezte, hogy szeretné átadni a tudását, mi is minden szavát ittuk, néztük a régi fekete-fehér felvételt a Honti Hanna féle előadásban, és sokszor volt olyan, hogy úgy éreztem én valamin, hogy nem megy, és úgy látta rajtam, hogy dühöngök, és nem bírok magam, és mondta, hogy nyugodjál meg, Barbika, nem úgy hívják, hogy kész, hanem úgy hívják, hogy próba. És akkor én mindig próbáltam magamba súlykolni, hogy tényleg most időre vagyunk, meg valamit meg kell csinálni, de előbb vagy utóbb ez szépen be fog érni, és szépen működni fog. És tényleg a próba folyamat végére, amikor már az érzelmek, a mozgás, a tánc, az egész előadásnak a mennyisége, minden úgy megérett bennem, akkor már volt egyfajta nyugalmam arról, hogy ezt meg fogom tudni jól csinálni. Ez engem teljesen letaglalt, hogy ez így kezdődött, mert erről nekem fogalmam se volt. És akkor így eljutottál ugye a középiskolás éveknek a végére. Igen. Akkor mi játszódott le benned, és milyen impulzusok értek a hogyan tovább kapcsán? Amikor a Csárdás királynőt bemutattuk, akkor utána következő évadra Marica grófnőt tűzték ki, és akkor úgy gondoltam, hogy 16 éves vagyok, most már talán azért el kellene menjek egy énektanárhoz, mert most már biztos túl vagyok mindenen, és azt mondják, hogy ez a kor úgy ideálisnak tűnik, és egy nagyon kedves hölgy, Szikora Krisztina lett az én énektanárnőm. Ismerem. A zeneiskolában, és én rengeteget tanultam tőle, nagyon sokat segített nekem. Emlékszem, volt egyszer, hogy mentem át hozzá Diósba énekórára, apukám vitt át autóval, és akkor valahogy nagyon nem találtuk ezt is. Emlékszem, hogy mondott egy olyat, hogy próbáljon meg parodizálni az opera énekeseket, és akkor az először olyan... Ezt én is mondtam már instrukcióba, és bejött. Igen, és annyira olyan fura volt, mert olyan furán éreztem magam, és egy kicsit görcsös voltam az elején, de aztán valahogy egy olyan jó helyet találtam meg, hogy akkor abból próbáltuk visszafejteni a lenti dolgokat, vagy a fenti dolgokat is, és amikor a középiskolának vége lett, addigra a Kriszta már azt mondta, hogy ő, ha én ezt szeretném csinálni, akkor ő viszont javasolja, hogy menjek a konzervatóriumba,
tanulva, hogy ott olyan körülmények között a szolfést, az összhangzatot, meg mindent tanuljak, hogy esetleg később ő tovább tudjak ebből menni. És ő akkor, bocsáss meg, hogy bevágok, hogy ő akkor már mondott műfajt neked? Nem. Tehát még akkor is fölmerült benne az opera lehetősége is? Igazából mindenki, aki énektanárom volt, akivel bármikor is találkoztam, mindenkitől azt kaptam meg, hogy miért nem megyek az opera felé, hogy miért nem megyek abba a műfajba. És miért nem? Mert én nem egy olyan családból jöttem, ahol ennyire bátrak az emberek. Mármint, hogy bátrak, de apukám, ő a fiatalkorúak börtönébe dolgozott, mint biztonsági osztályvezető, és nálunk semmi nem volt soha eléggé biztonságos. És én is ebben nőttem föl. És úgy éreztem, hogy ha megvan ez a kis színház, ahol már azért, ami musical stúdió volt, de színházban nőtte ki magát, utaztunk, én a Konzi mellett, nem tudom, diákmunkát csináltam, ilyen telefonos kisasszony voltam, onnan mentem próbára, és akkor kerestem egy kis zseppénzt, ami talán akkor, amikor havi 15-16 előadásaink voltak, akkor azért úgy elég jó volt még zseppénznek is, és azt gondoltam, hogy nem választhatok műfaj között, hanem hogy meg kell tanulnom jól énekelni, és akkor azzal tulajdonképpen, ha vigyázok magamra, akkor mindent el lehet énekelni. És engem nagyon, nagyon szerettem az éneklést is, de a klasszikus zenéből valahogy csak azt láttam, hogy ez főleg a konziba is, hogy ez egy zongora mellett kell állni egy fekete sötét ruhában, és arccal kell énekelni, és nem lehetett megmozdulni, meg semmi, és én úgy éreztem, hogy annyira be vagyok feszülve ettől, hogy egy métert nem léphetek, szegény osztálytársamat lent ültek, tök világos volt, láttam a nézőket, ugye az összes tanár a hibáimat figyelte, az a dolga. Ha az osztálytársaid is azért úgy ülnek be, hát én is úgy ültem be, néztem ki milyen, ki tényleg jó, de jól énekel, hát ez azért most nem volt olyan jó, szóval mindenki kritikusan ül be, és ez még inkább frusztrálja az embert. És azt gondoltam, hogy hogy az operett meg a musical az egy ilyen színházi műfaj, hogy ott többet kell színészkedni, hogy ott jobban, nem tudom, a temperamentum is jobban jelen van, és hogy ez az opera, meg hogy itt állunk, és csak nem tudom, ez valahogy úgy olyan fura volt, hogy jó, biztos szép, majd öregkoromban csinálok ilyet is, hát ilyenekkel nyugtattam magam. És erről csak egy zárójelbe, hogy megváltozott a véleményed? Meg. Minél többet foglalkozom vele, annál inkább. Konziba simán bekerültél? Hát én életemben olyan rosszul még nem énekeltem, mint a konzis felvételén, és nagyon sokáig a konzis évek alatt szinte folyamatosan minden vizsgánál történt olyan, hogy nekem folyamatosan megcsuklott a hangom. Tehát egy nyelési kényszerem volt, de nem mertem nyelni, mert sor közben voltam, vagy szöveg közben voltam, és ebből lett az, hogy a nyelés helyett egy ilyen, aztán folyt, mintha egy pillanatra nem zárt volna a hangszalag. Ez olyan érdekes, hogy ez néha még a mai napig is kísért engem, hogy én nyelni szeretnék a belépés előtt, hogy nedves legyen a torkom, de nem tudok nyelni, mert már annyira stengbe vagyok, és lehet, hogy így látszik rajtam egy ilyen mozdulat, hogy megmozdítom a gégémet, már könyörgöm, ne feszüljek be. Tehát érdekes módon úgy látszik, ez a görcs vagy a reflex, ez mindenkinél megvan. Én emlékszem olyanra is, hogy van olyan kollégám, akiben ez végtaggörcsöt okozott, és olyan érdekes, hogy aztán, mikor később az asztmával én szembesültem, ennek a hátterében mind a hiperventiláció van. Valószínűleg ennek a nyelési kényszernek is, az, hogy így görcsben áll a kezed, és abban is, hogy veszel levegőt, de igazából nem hasznosítja a szervezeted, hanem egy ilyen kényszeres dolog van, ami aztán indukál egy asztmát. Tehát tulajdonképpen ez egy pánik, valljuk be, mert azért sok ember elé bizonyítani nem könnyű kiállni, tehát akkor te is elmondhatod, meg én is, hogy egy ilyen pánikszindrómán esünk át, mielőtt elkezdünk énekelni, de az a vicc, hogy aztán később a pálya folyamán ez az éneklésben később nem gátolt, de a főiskolán volt olyan vizsgám, hogy én a tanárképzőre jártam a Szemvesz utcába, hogy annyira pánikos voltam, hogy effektíve zokogó görcsöt kaptam, és megbántam azt, hogy megszülettem, hogy mi a francért vállalom ezt a kényszenvedést, lehet, hogy már sokkal könnyebben tudnék csinálni, de olyan erős volt a megfelelési kényszer, akkor ezek szerint is egy ilyen megfelelni vágyó típus vagy. Az akkori énektanárnő nem hallott volna korábban már másokból kifolyólag, akkor szerintem nem, tehát azt mondták volna, hogy akkor nem vesznek föl. Tehát ez is olyan, hogy a szerencse mennyire fontos, hogy jókor
jó helyen legyen, hogy a Brigi néni, a Kovács Brigi néni, akihez kerültem, ő korábban már hallott, és egyszerűen nem tudta összeegyeztetni ezt a két képet. Tehát azt gondolta, hogy biztos beteg vagyok, vagy valami... Gyanús volt igen, neki. szóval, hogy, és azt mondta, hogy már pedig ő fel akar engem menni, úgyhogy ezúton is hálás vagyok, hogy értem. Drága Brigi, köszönjük szépen. És tényleg a harmadik év végére, akkor volt először olyan, hogy akkor viszont fél órát kellett énekelni, és 10 perc után éreztem úgy, hogy most már, igen, hogy most már rontottam 3-szor, és most már annyira elengedtem akkor azt a görcsöt, hogy na, akkor igen, és azt sikerült lekíteni. Ezt egy zárójel elejéig említsük meg, hogy Kovács Brigitta primadonna volt, és az Operett Színháztól kezdve a vidéki színházakon keresztül szerintem a ország összes pontján megfordult, legyen az koncert, egy kisebb hakné vagy teljes előadás. Ő ezt valószínűleg pontosan tudta, hogy mi föl tudta mérni, hogy amit Barbie akkor egy felvételi vizsgán prezentál, az köszönő viszonyban nincs az ő lehetőségeivel. Úgyhogy ezt megint azoknak üzenném, akik azt gondolják, hogy egy énektanár egyetlen egy vizsgából el tudja dönteni, hogy valaki pályára alkalmas. Itt van a megfejtés, hogy nem tudja, és ezért nagyon szerencsés az esetek nagy részében, hogyha komoly színpadi tapasztalattal rendelkező ember tanít, aki átment ennek az összes fázisán, mert felismeri azokat a jeleket, amik a tehetség felé mutatnak, és felismeri azt, hogy mik azok a jelek, amik levesznek a produkcióból, mert csak a stressz okozza. Amikor konziba kerültél, akkor gondolom, hogy meg kellett fejteni a te eddig használt vokalitásodat, és tudatos alapokra helyezni. Volt egy csodálatos interjúm a Nádasi Veronikával, aki elmesélte, hogy mielőtt bekerült a színműre, ő teljesen naturtalent módjára énekelt, és a Köveri Judit úgy tanította őt, hogy egyszerűen hangról hangra megfejtették, hogy tudatossá tegyék az ő képességeit, mert valószínűleg így lehet egy hosszú pályát befutni, hogy neked ez volt, hogy a meglévő, hiszen ezt te használtad is már operetteket, komoly, klasszikus ambitussal énekeltél, vagy egy teljesen új alapokról épített föl téged Brigitta? Nagyon érdekes, mert nagyon sokáig, hosszú évekig azt képzeltem, hogy ha új énektanárhoz kerülök, akkor amit addig csináltam, az biztos, hogy rossz. És akkor elkezdtem valami tök más csinálni, vagy valahogy máshogy csinálni, és emlékszem rá, hogy Brigi néni is úgy furcsálta a dolgot, és mondta, hogy talán a második-harmadik óra után, hogy most mi a baj? mert hogy olyan furcsán viseltetem, és különösen a korrepetitorom Bán Melitta néni volt az, aki egy ilyen nagyon-nagyon jó, cinikus humorral tudta kezelni ezeket a helyzeteket, és ő is hozzászólt valami vicceset, és emlékszem, hogy akkor elmondtam nekik, hogy hát én mindig azt gondolom, hogy én ilyen autodidakta módon tanultam meg valamit, akkor az biztos rossz, és akkor mondták, hogy hát ez is olyan, hogyha valaki meg tud főzni egy paprikás krumplit, akkor lehet, hogy nem úgy főzi, mint egy professzionális szakács, de hogyha finom és ehető, akkor azért az annyira rossz nem lehet. Tehát, hogy a részletekbe bele kell menni, hogy pontosan mit, hogyan kell, és vannak olyanok, amiket az opera műfaj megkövetel, mint például, hogy nem várom meg úgy, mint az alapnál, hogy 5 évig azt szoktam meg, hogy alapról megy, nem fog utánam jönni, úgyhogy amint az egyet beadta, én csak akkor léphetek, hiába egyre kéne jöjjek együtt a zenével, én csak akkor léphetek, ha az alapot meghallom. Ez a nagyon rossz az alapra éneklésben, hiszen az egész testi funkciód le lesz blokkolva azonnal. Igen, és akkor mindig meg kellett várnom. És ezeket például Melitta néni nagyon nehezen ölte ki belőlem, vagy hogy én megtanultam a dalt, mondjuk olaszul, vagy valamilyen nyelven, hát nem biztos, hogy hasonlított arra a nyelvre, nem mellesleg fogalmam nem volt, hogy mit jelent. És akkor így mondta Melitta néni egy idő után, hogy akkor ez mit jelent. Hát mondom, én nem tudom, hát gondolom a címét, hogy miért hossza a rózsával, biztos valami ilyesmit jelent, hogy mondtam, hogy hát itt van alatta a magyar fordítás, és akkor mondta, hogy de a szó mit jelent? Hát mondom, mit tudom én, hogy mit jelent a szó, és akkor az a fajta részletesség, amivel egy ilyen klasszikus dal, amit az adott anyanyelven kell előadni, annak az előadása megkövetel. Vagy az, hogy én mindig azt hittem, hogy tehát azért jó a magas hang, mert azt, hogy ki lehet nyomni, és akkor az úgy jó. És akkor ő rendszeresen rám szólt, amivel az operában is küzdök, mikor most tanulom, hogy ez egy ívben van, és hogyha ki is kell, hogy egy magas hang kulminálódjon ott a feszültség, akkor sem az, hogy alul műtymörgünk, és csak akkor fölül meg kiabáljuk, hanem hogy annak van egy íve, ahogy felvezetődik. Szóval, hogy
ami nehézséget jelentett az autodidakta dolog, azt próbáltuk meg itt létrehozni, hogy egységes legyen, hogy tudatossá váljon, ami jó, ami nem jó, azt megpróbáljuk kiszedni, úgyhogy nekem inkább ennek a helyre rakásával ment a dolog, illetve az, hogy például én nem skáláztam, nagyon ritkán skáláztam, mikor elkezdtem a Szikora Krisztához járni, akkor ő mindig beskáláztatott, és utána dolgoztunk a dalokkal. És itt a konziban ugye be voltunk osztva egy-egy órára, ott is volt valamennyi skála, de hát többet tudtunk dolgozni a dalokkal, hogyha már be voltam skálázva. Szóval azt is ott meg kellett tanulnom, hogy egyedül, hogy skáláztatom be magam, milyen skálák vannak. Szóval igen. És volt-e arról szó, hogy különböző műfajokhoz különböző énektechnikák tartoznak? Vagy ez szintén a te autodidakta múltadból ered? Mert most, amikor egyben meghallgattam ezt a programot, amiről majd beszélni fogunk, és amivel majd dolgozni fogunk, akkor feltűnt, hogy te azért nagyon erőteljesen használsz különböző technikai elemeket, játszol a vibrátóval, játszol azzal, hogy a melyik hangnak hol van a fókusza, kincseng, vagy belül egy füstösebb hangképzést, vagy a mellregisztert használod, tehát hogy nem lehet leírni egyetlen egy énektechnikai rendszerben, hogy ezt most csak musicalesen énekled, vagy operettesen, vagy operásan, hanem azt látom, hogy minden elemet mindig használsz, de nagyon erős ízléssel. Hogy ezt valaki tanította neked, vagy ez a saját megfejtésed? Hát szerintem nagyon sok a saját megfejtésem belőle, mert ha konziban tanultam is, akkor is inkább csak azt tanultam, hogy milyen témájú dalok, illetve hogy hogyan kell a prozódia miatt bizonyos részleteket, vagy bizonyos részeket hogyan kell énekelni, vagy egyszerűbben, vagy szóval hogy ott nem igazán tanítottak ilyesmit, mert nem is igazán volt rá lehetőség, hogy vizsgálni ilyesmit énekeljen az ember, tehát nagyon a klasszikus tananyagra támaszkodtak. Inkább azt gondolom, hogy annak volt köszönhető, hogy egy olyan társaság kettő dolognak, az egyik, hogy olyan társaságban nőttem fel, ahol volt, aki ebben volt jobb, volt, aki abban. És például volt olyan ilyen színjátszó csoportos, később színházi kollégám, aki nagyon jól tudott muzikát énekelni, és hallottam, hogy milyen frazírokat csinál, és akkor azokat próbálgattam, mikor nekem kellett muzikát énekelni, vagy ha jöttek hozzánk vendégművészek, mondjuk Jan Zakata, őt is hallgattam, hogy hogyan csinálják, hogyan frazírozzák felvételeket, mikor tanultam valamit, és ami még segítség volt, az egyik, hogy apukám ő nagyon lelkes rajongó, és rengeteg felvételt őriz rólam, borzasztóbbnál és de tényleg mindenkinek lesz, nekem is vannak ilyen magnókazettáim, szerencsére már nem lehet lejátszani, de 18 évvel ezelőtt a férjem meghallgat, és azt mondja, hogy Atya úristen, neked tényleg nem volt hangod. Szóval nekem is ilyen volt. Viszont össze-vissza hadonáztam a kezem, nem is értettem, na mindegy. És akkor abból hallgattam, és hallottam, hogy milyen a hangom, és tudtam, hogy közben mit csinálok. Szóval valahogy össze tudtam rakni, hogy ha ezt csinálom, akkor kifele hiába hallom, hogy az szól, mégsem az szól. És a másik pedig, ami nagy segítség volt, hogy volt, akinek azóta is egyébként stúdiója van, meg zenét is szerez, a Mészáros Laci, aki a csapatunkhoz vergődött, és nagyon sok előadásnak nekünk nem volt kórus, vagy ilyesmi, úgyhogy a kórussávokat mi vettük föl, a szólisták énekeltük föl. Vagy volt olyan, hogy a Pintér Tibi megszervezte egy Best of Musical CD-n, és a Best of Musical 2 CD-n is mi csináltuk a Vörös Edittel a vokálokat. Aha. És akkor beküldtek minket egy stúdióba, és a különböző műfajú musical daloknak is a kórus sávjait nekünk kellett felénekelni nagyjából 5 óra alatt. És akkor az volt, hogy valahogy az ember megtanult vele bánni, hogy kellett énekelni, hogy vigasztal bennünket a végzet, meg azt is, hogy Mozart! És hogy folyamatosan váltani kellett, és akkor az ember belecsempészett valamennyit, de tudta, hogy még munka van hátra, szóval ez szerintem inkább ilyen saját kikísérletezés, de nagyon sokat számít bele, hogy folyamatosan vissza tudtam hallgatni magamat, meg másokat tudtam hallgatni. Ez egy nagyon érdekes dolog, mert én ugye alapvetően senkinek nem tanácsolnám ezt a
Hájog Kovácsságot, Önfejlesztés. igen, de ugyanakkor semmi jogom ezt nem mondani, hiszen az egész énektechnikai rendszert, amivel én énekelek, azt én saját magam találtam ki magamra. És akkor jöttem rá, hogy nincs egy abszolút rendszer, nincs egy abszolút énektechnika, most már kezdem azt gondolni, hogy nincsen külön musical technika, operett technika, chanson technika, egyszerűen a levegőn és az izomcsoportokon alapuló éneklés van, és ezt mindenkinek a tapasztalata is, személyes ízlése dönti el. Azt látom hasonlóságnak, hogy te is egy nagyon önreflexív ember vagy, és én is, és ez nem titok, és bocsánat, hogy ezt így elmesélem, de annyira megismertem Barbie természetét, hogy el is nevet is adtam, hogy van Barbie a díva az Operett Színház színpadán, és van Böbi, aki tulajdonképpen egy kis ostorral áll, és minden egyes megnyilvánulással csap magára egyet. Tehát, igen, tehát Böbi az az én, aki állandóan szorong, de állandóan kontrollál, és állandóan önreflexív módon keresi azt, hogy mi a rossz, és miben lehetnék én jobb. És azt gondolom, hogy ez a bőbiség, ez Barbie-t is nagyon sok mindennel kisegítette, és azért nem tudta tévútra vinni magát, mert állandó, nagyon erős, majdnem azt mondom, hogy túl erős önkontroll alatt volt. Ez nagyon egyezik azzal, amit barátemőkével beszéltünk a kritikusokról való beszélgetésünk során, hogy azok az énekesek, akik nagyon erős önelemzéssel és önreflexióval bírnak, egy kicsit mentesülnek attól a tehertől, hogy ők saját magukat tanítják, hanem beveszik az információkat, jó esetben valaki, vagy egy auditív dolog, egy hangfelvevő, vagy egy videokamera tölti be azt a szerepet, azt a kontrollt, amikor visszahallgatják, akkor meg tudják állapítani, hogy ezt és ezt rosszul csináltam, ezt és ezt jól csináltam, és nagyon kevés az a dolog, amikor az embernek fogalma sincs, hogy merre menjen tovább, és itt lép be az, hogy esetleg nagy és befutott fülünk szerint nagyon jól éneklő énekeseket hallgatva, esetleg technikai trükköket tudunk elsajátítani. Én már beszéltem róla, és még többször is fogok, hogy a személyes koloratúr technikám az egy Bartoli videó kielemzésén alapul. Tehát sose lehet tudni, hogy ki honnan kap impulzus, de nem lehet azt kijelenteni, hogyha valakinek nincs egy folyamatos énektanári kontrollja, akkor biztos tönkre megy. Mint hogy sajnos olyat is látunk, hogy valaki úgy megy tönkre, hogy egy folyamatos énektanári kontrollja. Beszéljünk arról, hogy érezted ezt az önfejlesztést és a kontrollt együtt. Nekem mindig nagyon fontos volt, hogy legyen egy mesterem. Valószínűleg egyébként azért is, mert hogy az előbb említetted, hogy ugye állandóan ostorozom magam, de tényleg így van, hogy viszont arra is szükségem volt, hogy valaki azt mondja, hogy megerősítsen abban, hogy ez az út, ami felé megyek, ez jó irány, az az út, az nem annyira. Persze most azt megoldjuk, mert éppen az a munka és az a feladat, és akkor az működik, de úgy, hogy ez kényelmes legyen, és ne legyen kellemetlenség. Egyrészt ezért, másrészt meg én valahogy úgy tapasztaltam, hogy nekem az a jó, hogyha mindig
olyan dolgokat tanulok, amik nem az aktuális feladatomhoz képest, hanem a tudásom egészéhez képest kihívást jelentenek. Tehát függetlenül attól, hogy mondjuk egy olyan szerepet csináltam éppen, vagy tanultam, ami mondjuk mélyebb lágélyú volt, vagy nem volt nehéz, attól függetlenül én az órákon mindig olyanokat énekeltem, amik nehezebb a levegőbeosztás, más területeket is megmozgatnak, mert sokszor éreztem úgy, hogy ha így szabad ez a torokállás, akkor játszik könnyedséggel oldom meg azokat a feladatokat, amikről egyébként azt gondolnám most, hogy úgy technikailag nem olyan nagy kihívás, mert hasonlít egy korábbihoz, vagy a kényelmes lágémon belül van mondjuk. És az, hogy amikor fejleszted magad, akkor ezt a fejregiszterre értjük, ez nem zavar be neked, hogy a mell vagy a középlágéban mit csinálsz? Tehát mindig is egy ilyen gumitorkú voltál, aki tudott váltani a regiszterek között? Igen, és valószínűleg azért, mert tényleg kialakult ez nagyon korán, hogy egyik nap ezt kellett énekelni, másik nap azt kellett énekelni, és akkor én megpróbáltam ezt a saját hangomon úgy, hogy azokat a stílus elemeket, amiket meghallgattam, vagy amit ellestem, vagy amit éreztem, hogy meg tudok csinálni, és jó érzéssel tölt el, akkor azokat úgy belecsempésztem. De bizonyos dolgokat hiába szerettem volna, és hiába lett volna stílusban jobb, hogyha én végig mellhangon éneklem, egyszerűen úgy éreztem, hogy nem tudom megtenni, mert le fogok rekedni, és hosszú távon ez nem teszi jót. Ez egy nagyon érdekes, és ez egybevág éppen mostanában az egyik részben azt említem, hogy szerintem az én technikai nehézségeim abból adottak, hogy 10-től 16 éves koromig nagyon intenzíven énekeltem kórusokban magas szólamot, és egyszerűen nem azt akarom mondani, hogy úgy maradt a gégém, hogy arra alkalmas legyek, de mindig arra voltam trenírozva. Tehát én nem tudtam átváltani, és emlékszem az első komoly, amikor elkezdtem már az érettség után klasszikus éneket tanulni, akkor fölmerült az, hogy nekem teljesen hiányzik a mély regiszterem. Olyan mértékig, hogy ott egyszerűen nem csak hogy egy ilyen törés volt, hanem egy ilyen recsegés, ropogás volt, és azt éreztem, hogy úristen, megfulladok, hogyha lejjebb megy a gégém. És a mai napig ez egy állandó dolgozást jelent, van regiszterem, van mély regiszterem, de soha nem lesz ilyen automatikus, mert nekem nem vált reflexé, nem vált automatikusan, nekem az maradt, hogy én azt a gyerekkori hangomat, amit a kórusokban tudtak használni, azt megőrizzem, és az egész habitusom, a temperamentumom nagyon szeretett volna egy felnőtt hangot előállítani, úgy is néztem ki, de a hangom ott maradt. Tehát tulajdonképpen ez megerősít engem, hogyha viszont valaki a pubertás alatt óvatosan ugyan mikrofonba énekelve, nem tolva, mikroporttal, hanem egy kontrollált hangerő között ezt megszokja, akkor viszont előfordulható sokkal rugalmasabb regiszterekkel fog rendelkezni, mint aki egyáltalán nem tanult, és a mutálás alatt mondjuk egyáltalán nem énekel. Igen, meg ami szerintem nekem nagy szerencsém volt, és pont valamelyik nap jutott eszem, hogy a régiek is mindig ezt mondták, hogy milyen szerencse volt, hogyha lekerültek vidékre, mert ott mindent lehetett játszani. Ez így van. És nálunk is így volt, hogy ebben a Musical Stúdióban volt 3-4 szólista lány, 3-4 szólista fiú, és az adott darabokban mindig rájuk kellett kiosztani a szerepet. Nem nagyon volt más. És akkor emiatt nem volt olyan, hogy összeosztottak volna valakivel, és össze kellett volna hasonlítanunk, hogy egyikünk így énekli, másik úgy, hanem mindenkinek megvolt a maga szerepe, és az adott műfajon belül saját magát tudta fejleszteni. És nem volt olyan érzésed, hogy a másiknak most az még torokból megvan, neked már nincs, akkor inkább azt kéne erőltetni. Nem volt versenyhelyzet. És nem volt olyan, mint manapság a YouTube-on, hogy én egy másodperc alatt meghallgatom, hogy a Callas, a Natalie Dessé hogy énekli, és aztán lassan azt sem tudom, hogy én mit csinálja. Igen, hanem az volt, hogy nyugodt körülmények között, de jó technikai feltételekkel, mert volt mikrofon, meg volt mikroport, egy próba folyamatban az ember el tudta érni azt az állapotot, hogy úgy saját magára kidolgozza azt a szerepet abban a műfajban. Ez egy nagyon érdekes dolog, és valószínűleg a te nagyszerű teherbírásod is innen fakad, hiszen megszoktad ezt a terhelést, ez természetessé vált. Neked nem arról van szó, mint egy-két kollégánál, aki bizony másfél óra éneklés után érzem, hogy fizikailag elfárad, mert ő arra volt tréningezve, hogy énekeljen el egy oratóriumáriát vagy egy dalt,
főiskolán, és utána, amikor kikerül, és 4 órás próbát végig kéne énekelni, akkor dereka leszakad, akár az izomzata se bírja, te ezt nagyon fiatalon így megtanultad. Igen, sajnos egyébként a nehézségeivel együtt sokkal rosszat is kaptam azért, mert amellett, hogy ebben a musical stúdióban mi gyerekek voltunk, voltak felnőtt vendégművészek is, és ezek a vendégművészek, ők elvállalták az előadást, arra a napra nem vállaltak másik munkát, tehát hogyha én lemondtam volna az előadást, vagy valami történt volna a betegség miatt, akkor ők pénztől estek volna el, és én ezt semmiképpen sem akartam. Úgyhogy nekünk betegen is kellett énekelni, ha betegség volt, akkor nem lehetett az, hogy valaki próbált helyettem, hanem ugyanúgy be kellett járni, vagy betegen kellett tovább tanulni, mert időre el kellett készülni. És a másik pedig, hogy az ember fejlődött, technikai tudása egyre nagyobb lett, de mivel én 17 évesen tanultam meg a csárdást, a maricát, vagy ezeket a nagy operett primadonna szerepeket, az összes rossz technikai dolgom benne maradt, amit aztán évekkel később nagyon nehezen tudtam kiölni. Pláne, hogy még ráadásul a lapra is énekeltem, úgyhogy szegény Maklári Laci is mindig integetett, hogy itt volt az egy, és Maklári meg várta, hogy jöjjön az egy, hogy biztosan beléphessen, mert ezek a reflexiók kialakulnak. Ez ugyanez a tapasztalatom, az egyik első szerepem grófné szerepe volt, még a főiskola után közvetlenül, és hát a stressz irgalmatlan feszültségeket okoz. Ez egy baromi nehéz szerep, ott van az a kavatina, mindenki várja, hogy most a második felfonásban a gyönyörű nő megjelenik, és akkor is szinte zokogtam, vagy karmoltam a díszlet hátát a Gutenberg művelési központba. Meg is írt a kritika, hogy annyira kemény volt az első pár hang, hogy egyáltalán kijön a hangomon. Na most ez eltelt nagyon sok év, mondjuk már 25 éve vagyok a pályán, és talán az opera bevatóban, amikor Göttinger Pali egy olyan, azt hiszem az volt az a jelenet, hogy egy kertészkedéssel, tehát én nekem palantákat kellett ültetnem, az az első dolog, hogy egy olyan tevékenységet folytattam, amire figyeltem, és az éneklés az olyan, mint robotpilótán ment volna. És azt konstatáltam, hogy basszus, hogy kijött a görcs. Igen. 25 év után, és nem is szeretem a grófné szerepét, nem is érzem teljesen hangilag magaménak, de egyszerűen nem tudok ezektől a kezdeti görcsöktől teljesen megszabadulni, mert mindig van olyan váratlan helyzet, amikor az ember egyszerűen rágörcsöl, rámeregszik, szóval nekem ez a grófné volt egy ilyen szerep, amíg az egész életemen végig kísérte, hogy valahol visszajön az a régi nem tudásból eredendő probléma. És milyen érdekes egyébként, hogy pont egy ilyennel kapcsolatban találtak meg először téged. Mert nekem is az volt, hogy befejeztem a konzit, bejöttem az Operett Színházba, eltöltöttem itt nem tudom 7 majd évet. Majd szabad ne feled, mert majd az Operett Színházra be. 7 évet, és akkor egyszer csak jött egy vígözvegy, és akkor én a Vilja dalnál azt éreztem, hogy nyelnem kell, és nem tudok nyelni, és görcsbe vagyok. És mondjuk el, hogy a Vilja dal az igazából egy kényelmes lágéban zajlik, egy alsó D-től felső G-ig, de van a végén egy nem is obligát tartott H, ami minél piánóbb és minél éteribb, annál jobb, és egyébként kiesik a darabnak a lágiából, tehát egy kifejezetten extrém. Igen, de elvárják, ez olyan, mint az operában a tartott magas hang, hogy szinte soha nincs beírva, de elvárják, és utána nem énekled, akkor azt mondják, hogy ennek aztán biztos nincsen ilyen magas hangja. Igen. És akkor, te tulajdonképpen, amikor hozzám fordultál, akkor mi volt ebben a szándékod? Azt, hogy egyszerűen valaki csak mutassa meg neked, hogy ez hogy lehet úgy megfogni azt a hangot, hogy milyen technikai trükkel lehet ezt szabaddá tenni? Igen, egyrészt úgy éreztem, hogy szükségem van valamire, mert megint az volt, hogy létrejött egy olyan helyzet a színpadon hosszú idő után először, hogy mindenki engem nézett, én meg álltam és énekeltem. A konziban már csak egy zongorát kellett volna betolni, és ott is az volt, hogy csak a hanggal lehet varázsolni, mert ez egy annyira éteri pillanat, egy annyira éteri dal, úgy is van megrendezve, balettosok jönnek, mennek, tündérárnyak, nem tudom én, és álltam, mondom, Istenem, hogy itt én mindjárt felrobbanok, és nem mozdulhatok, ülök egy fotelbe, és olvasok egy könyvben, amiben nincs is beleírva semmi, csak egy kellékkönyv, és benne vannak fura, nem tudom, emlékkönyv volt, vagy mit kaptam a kellékesektől, és azt éreztem, hogy muszáj, hogy valami olyan technikai dolgot tehessek mögé, mert azt éreztem, hogy ha csak arra a hangra csinálok valamit, akkor az nem fog működni, hanem hogy előtte
már valamit föl kéne tornásznom, és nem fog működni. És ugyanez volt a bajom egyébként a belépővel is, hogy talán először énekeltem olyan operettáriát, ahol nem mit tudom én, egy kvártot vagy egy kvintet kellett ugrani a végén, és úgy jött a magasság, hanem egy ilyen szekundonként lépett fölfele, és minél inkább lépett fölfele, annál inkább szorult, úgy éreztem fel a gégém, pedig egy ugyanolyan hát kellett benne énekelni, mint a Marica hája, Persze. csak valahogy nem ugyan. És úgy éreztem, hogy ehhez az én technikai tudásom most már kevés, és hogyha valakit meg akarok kérdezni, akkor az olyan legyen, aki profi. És mondom, ez tök jó, hogy pont a Dani is vezényli ezt a darabot, és akkor mondom, hát ha tudná úgy alakítani, hogy esetleg beszélhetnék veled, mert akkor az nekem nagyon jó lenne, és csak reménykedtem benne, hogy sok elfoglaltságod mellett lesz rám időd. Igen, nagyon, nagyon megdöbbentett az, hogy azonnal tudtad alkalmazni. Tehát nagyon sokszor van még velem előfordult, hogy egy kurzuson vagy egy régebbi tanáromnak az instrukciója évekkel később esik le, hogy Jézusom, ezt gondolta, és én nem tudtam elsajátítani. Nagyon ritka az, amikor valaki ennyire azonnal meg tudja, és ez nagyon megragad bennem, hogy azonnal azt a speciális éteri vagy fiktív tündéri hangszínt ki tudtam belőled varázsolni, úgyhogy akkor éreztem, hogy a te vokalitásodban szinte egészen korlátlan dolgok vannak fölfele is, amit te nyilvánvalóan nem használtál. Nem hiszel azóta nem, sem. igen. A következő kérdésem az lenne, hogy Konzi végénél vagyunk. Az, hogy te az Operett Színházba kerültél be, az tulajdonképpen Brigittának a sugallatára történt? Hát inkább annak a sugallatára tört, nagyon sok mindennek. Tehát ez is megint az, hogy a csillagok hogy állnak össze, hogy a Konzim utolsó évében volt egy hölgy, aki rajtam csinálta a tanulmányi gyakorlatát a Zeneakadémiáról. És akkor ott az egész tanári kar beült, és akkor rajtam mutatta be, hogy hogyan kell tanítani, és akkor én nagyon szimpatikus voltam, és a tanárok mondták, hogy menjek felvételizni a Zeneakadémiára. El is mentem, de aztán végül az a tanár, aki nagyon szeretett volna engem fölvenni, ő végül úgy döntött, hogy abban az évben elmegy nyugdíjba, tehát hogy nem vesz föl. Nem tudom, hogy milyen hátsó dolgok miatt, de tulajdonképpen ő ezt látta reálisnak. Gondolom a többi tanárnak is megvolt már azért, hogy kivel szeretne dolgozni, és az az igazság, hogy ezt nem lehet elmagyarázni, de én úgy éreztem, mikor bementem abba az épületbe, hogy nekem most itt nem lenne jó. Hogy én eljöttem, és eléneklem a dalomat, és egyébként szerintem jól is énekeltem aránylag a felvételin, ahhoz képest, hogy ugye mindig görcsöltem mindenen, de mégis azt éreztem, hogy nekem itt nem lesz dolgom. És amikor meg bementem az Operett Színházba egy amerikai rock musical meghallgatására, akkor meg bármennyire is azt éreztem, a zene nem igazán az én világom, egy kicsit azért ez már egy keményebb, tehát nem az, amiket én csináltam. Valahogy úgy éreztem mégiscsak, hogy jó lesz ez nekem, és én jó helyen vagyok itt. És jártam a Kéringer Lacához, az akkori karigazgatóhoz, ilyen korrepetícióra, meg tanítót, meg véleményezett. Igen, és akkor ő is mondta, hogy minden meghallgatásra el kell menni. És akkor közben volt egy primadonna meghallgatás, amire szintén elmentem, de ott is az volt, hogy az utolsó pillanatban a harmadik rostáján ennek az amerikai rock musicalnek elküldtek. Viszont fél órára rá volt az operett meghallgatásnak a második fordulója nagy színpadon. És nem vettek föl, mint primadonnát, csak felvettek, mint operett akadémistát. Valakit, akit ott nem is volt ez egy hivatalos iskola, inkább csak ilyen vizsgaelőadásokat mutattunk be, egy rendezőasszisztens csinált nekünk egy előadást, egy játékmester, a Boritomi, meg a Laca készített akkor még föl minket zeneire. Tehát, hogy nézzük meg, ez a kislány mire lesz majd jó nekünk. Igen, de meg, azt hogy mit tudna, hogy hogyha mi foglalkoznánk vele. És ott is az volt, hogy még akkor sem volt biztos, hogy nekem helyem lesz, hanem egyszer csak azt mondták, hogy ez a vizsgaelőadás, ez jó volt, és hogy akkor ez tetszett. És akkor mi volt ez? A Viktóriából csináltunk egy keresztmetszetet. Tehát tulajdonképpen egy operett, ami azért mégis egy kicsit könnyedebb típusú volt. Igen, meg mivel a kis raktárszínházban csináltuk, ezért csak zongorával kísértek. Szóval tulajdonképpen itt ezzel te kaptál egyfajta biztonságot. Nem úgy kellett, nem akarom összehasonlítani az én bekerülésemet, ahogy az azonnal primadonnának kellett, mert
én rá voltam kényszerítve, hogy valamiféle munkát kell találni, és én azért mentem el az Operettszínházba, hogy valami már legyen, mert éppen tehát színház nélkül voltam, és én is emlékszem arra a lelki teherre, hogy milyen volt a Mosoly országában, gyönyörű fehér ruhába megjelenni. Nem lett volna rossz, hogyha akkor éppen van egy ilyen operett akadémia. Igen. Még egyébként nagyon vállaltam volna, és nekem később kellett ezt bepótolni, akár Kalocsai Zsuzsi mondott egy csomó jó trükköt, akár a Mennyánszky Ágika foglalkozott velem, de ezt a élesbe kellett megtanulni, tehát én azt gondolom, hogy azért ez sokkal jobb, hogy így neked egy ilyen bázisod volt, és ezt te hogy élted meg, hogy türelmetlen voltál, vagy éppen ellenkezőleg nyugodt voltál, hogy megmelegedhettél? Nem tudom, hogy kaptatok egyáltalán eddig fizetést, vagy valamit? Nem, semmit. És akkor tulajdonképpen neked ezt a szüleid finanszírozták? Igen, illetve olyan szerencsém volt, hogy amikor az Operett Akadémiába bekerültem, azért nekem fizetni az iskoláért nem kellett. Tehát azt mondta a színház, hogy ő fizeti azt a 2-3 embert, aki foglalkozik velünk, és hogy ők ebbe beleinvestálnak. Ez nem volt hivatalos iskola, nem is volt meghirdetve sehol, sohasem, hanem mindig az volt, hogy akiket a meghallgatáson jónak találtak, de nem tudták rögtön használni, akkor nem akarták őket elengedni, hanem szerettek volna dolgozni velük, és akkor a kis vizsga előadásra arra mindig beült az igazgató, a főzeneigazgató, a rendezők, és akkor az ő közös véleményük alapján döntöttek el úgy, hogy akkor egyszer csak egy gálakoncertben énekelhettem egy számot, majd a Raktárszínházban még csináltuk egy évvel később a Bála Savoyban, és akkor abban lehetett, szóval, Én szerintem az is egy ilyen lehetett, amikor én ezen a Huszka gálán hallottalak téged először. Biztos, Tehát az első lépései, igen, de ugyanakkor én, mint nem azt mondom, hogy teljesen jó indulattal mentem oda, hiszen én egy ex-primadonna voltam, és azért mentem oda az Árs János rendezővel, mert ki a Huszka Erzsébethez néztük, hogy milyen Huszka számok vannak, még mert az Erzsébetnek ott nem volt, és az ember magán is tudja, hogy hát, hogy nézi a fiatalokat, hogy fú, hát most ez jobb hangú, csinosabb, mint én. Tudod, ez sajnos, bármennyire is elfolytjuk az emberben, ez sajnos benne van. És amikor én közönségé tudok válni, és azonnal szurkolok valakinek, olyan dolgokat veszek észre rajta, ami nekem nem volt, vagy ami nekem fogyatékos volt, akkor én tudok lelkesedni. És ez egy ilyen benyomás volt. Hallottam, hogy milyen egészséges és telivér, telt hangod van, és azt is hallottam, hogy ez biztos, hogy operettre is jó, de operára is jó. És volt-e valaki, aki ezt az operai vonalat támogatta nálad már az első lépések alatt, mikor te a operett primadonnaság felé meneteltél? Hát a konziban már azért Brigi néni, meg Melita néni is mondták, illetve az utolsó években azt hiszem, hogy harmadik környékén, tehát az utolsó évben a Pintér Tibor, az akkori stúdióigazgatónk, ő elment a Misura Zsuzsához énekórára. És akkor mondta, hogy van neki egy kis tanítványa, és hogy szerinte el kellene jönni a tanárnőhöz. És én elmentem Brigi nénihez, ezt is annyira szeretem benne, hogy elmondtam neki, mi a helyzet, és azt mondta, hogy ha nem érzem úgy, hogy engem szétvinne, vagy zavarna, hogy kétfajta dolgot csinálok, akkor persze nyugodtan, vagy kurzusszerűen, vagy ha úgy érzem, hogy most harmadéves vagyok, úgyis befejezem a konzit, utána kellene keresnem valakit, hogy nem rögtön muszájból kelljen valakihez mennem, hanem kipróbálok többfajta énektanárt, akkor az is jó, de ha később akarok hozzájárni, az is, szóval rettentően nyitott volt ez ügyben, és szerintem annyira jó ez, mikor egy növendék azt érzi, hogy támogatva van akár a továbblépés, vagy a más a kíváncsiságában is, mert nem is biztos, hogy ez egyfajta továbblépés, néha visszalépés, de hogy meg kell történnie, szükségszerű. Hogy az ember érezze, és a Misura Zsuzsa is támogatott benne, tehát ott például el is indultunk egy ária versenyen, ahol én Garamáriát énekeltem. És hát akkor szerintem ez nem lehetetlen, de ez csak az én unortodox véleményem. Igen, de hogy én nem vagyok kijelentve koloratúr szopránnak, és ugye azt a szerepet nagyrészt koloratúr szopránnak éneklik. Ellent mondanék neked, hiszen a szerepnek a nagy része lent van, kellemetlenek a duettek is, az áriában is a dallami része kifejezetten az alsó lágében van, csak erkelkorában szétválasztották ezeket a technikai trükköket, és tudtak csicseregni is, és tudtak
telten középen is énekelni. Tehát nem álltál te attól az eszménytől egyáltalán távol, el lehetett volna, még most is el lehetne vinni, csak az a kérdés, hogy érdemes-e. Mert én azt mondom, hogy nem, de azokat a trükköket, a virtuóz éneklésből, azokat mindig érdemes kiszedni. Igen, úgyhogy ő támogatott még ebben, és aztán, mikor bekerültem a színházban, nagyon érdekes volt, mert tulajdonképpen ott sem tudtam egy műfajnál megállni. Tehát ott is az volt, hogy operett primadonna, de azért a misszágomba is legyen egy kicsit, akkor nem tudom, most akkor, ha ének az esőben, akkor egy kicsit steppeljen, meg legyen ez, szóval, hogy... De hallottál már ilyet, hogy ezt más valami megcsinálta, mert én igazság szerint nem? Én nem tudom, hogy vidéken hogy zajlott, de például tudom a Kálai Boriról, hogy ő például nagyon sokfélét csinált 70-es években, és ő most a jubileumi gáláján énekelt opera áriát is. Igen. Ott is voltam, és nagyon tetszett ez az orran dolog. Nyilvánvalóan a saját habitusára alkalmazta, de ugye ő is egy olyan dolgot képviselt, hogy vidéken valóban úgy volt, hogy mindenkinek kellett operettet, és amikor népszínművet, de prózát, tehát hogy mindent kell tudni, nem biztos, hogy ez a minőség ellen hat, sőt, de hát mindegyikre voltak pozitív vagy negatív kivételek is. Azt szeretném utoljára kérdezni tőled, hogy milyen a viszonyod az operával, és hogyha egy jó tündér jönne, és a jövőbe láthatnál, milyen utakat látsz magad előtt, most éppen egy bemutatóra készülsz, ami egy nagy operai falat, szerencsére csak egy felvonás Puccini köpenyében Giorgetta szerepét fogod Szegeden énekelni, és teljesen kilépsz a komfortzónádból, hogy még akkor csak egy nagy nyilvánosság előtt vagyunk, lehet-e jósolni, hogy az életedben mit fog jelenteni az opera, és utána én is elmondom, hogy erről mit mondok. Jósolni nem tudok semmit, de tudom magamról, hogy remélem, hogy ez nem, tehát hogy úgy fog hangzani, hogy én szeretném. Én tudom magamról, hogy nekem nagyon fontosak a kihívások, és nagyon fontos az, hogy ne ragadjak meg azon a szinten, ahol éppen tartok, és az, hogy az opera az ilyen utakat nyit meg előttem, vagy olyan szintű tudást kell magamra szedni, türelmet tanúsítani, technikai dolgokat kigyakorolni, egy másik nyelven énekelni, illetve olyan zenei közegben létezni, ahol ugye semmiféle hangosítás nincs, és színészetben kell képviselni olyan dolgokat, amik nem annyira nem egyértelműsítettek, vagy hogy mondják? Tehát finomabb eszközökkel dolgozol. Szóval, hogy sokszor az érzelmeket egy kiszélesített 5 perces dalban kell mondjuk elővezetni, ez számomra olyan kihívásokat tartogat, ami miatt úgy érzem, hogy nekem ez egy előrelépés lehetne, és hogy még többet tudnék kihozni magamból. Aztán, hogy az élet az mit fog hozni, hogy ezt a tudást és tapasztalást majd az operettekbe és a musicalekbe beültetve még gazdagabb tud lenni az a játék, vagy az én operett és musical tudásom az ad egyfajta frissességet bizonyos helyzetekben, vagy más látásmódot ennek a műfajnak, azt nem tudom. Csak azt tudom, hogy nekem nagyon fontos, hogy olyan emberekkel dolgozzak együtt, akik inspirálnak, meg akik bíznak bennem, és akik támogatnak abban, hogy a komfortzónámból kilépjek. Tehát az, hogy milyen közegben dolgozom, az nagyon fontos. És tudom azt, és látom azt, hogy én a tudás előtt meghajolok, és ez nekem egy olyan fajta adrenalin, egy olyan benzin, ha valaki egy tudással, vagy egy olyan tapasztalással rendelkezik egy olyan dologról, amiben én még épp, hogy csak sötétben tapicskolok, hogy ez engem rettenetesen előre visz, szóval abban reménykedem, hogy olyan vezetők, meg olyan színházi szakemberek lesznek majd a munkáim során a vezetőim, akik a valós tudásokkal folyamatosan inspirálnak majd arra, hogy egyre jobb lehessek. Ez egy gyönyörű zárszó. Én ennek az egész beszélgetésnek számomra az a tanulsága, amiért én ezt az egész projektet elkezdtem, hogy tulajdonképpen az éneklés műfajai nem egy csőben futó alagút. Nem kell elválasztani azt, hogy
definiálni kényszeresen egyrészt azt, hogy a szopránon, vagy az alton, vagy a tenoron belül milyen hangfajok vagyunk, és a műfajokat sem kell ennyire hermetikusan lezárni. Miért mondom ezt? Azt tapasztaltam, hogy amikor régi korok énekeseinek a pályáját elemeztem, azt gondolom, hogy a hangfajok közt és a szerepek között is sokkal rugalmasabb volt az átjárás, mint manapság. Manapság, amikor mindennek lehetőleg legyen lemezminőségű, a YouTube-on idolként jelenhessen meg, akkor mindenki ilyen kőbevésett, tökéletest vár el az énekesektől. De a színház világa nem ilyen. A színház világa azt várja el tőlünk, hogy az a sok-sok képesség és tapasztalat, ami bennünk van, illetve különböző, soha nem próbált, de varázslatos tehetségfaktorok, azok nagyon erősen jelen idejű élményt adjanak a közönségnek, auditíve és színjátszásilag is. És minél több dolgot tapasztal meg az ember az egészséges keretek között, annál gazdagabb lesz az ő művészete. Mivel manapság nagyon kevesen szánják el magukat a klasszikus zenei pályára és az opera pályára, ezért azt gondolom, hogy Barbie példája az egyik legkövetendőbb manapság, amikor valaki több művészeti lépcsőfokon keresztül, szándékosan nem azt mondom, hogy az opera a csúcs, mert bármi lehet a csúcs egy West End musical, ugyanúgy, mint egy bohém élet. Nagyon sokféle dolgot szintetizálva jut el az opera műfajáig, és azt kimondja magában, hogy lehet, hogy nekem ez a fölfelé tartó lépcsőfok. Ezért lenne nagyon jó, hogyha nem zárnánk ki semmilyen fajta énekest, semmilyen fajta tapasztalatot abból, hogy kiből lehet jó operaénekes, hanem megnéznénk, hogy mik azok a tulajdonságaik, amik esetleg vérfrissítést hozhatnak az opera műfajába. Mindenképpen az én szándékom az, hogy nagyon sokan próbálják ki lehetőleg ezt a műfajt, és aztán majd a közönség, jó esetben a közönség úgy is dönt, hogy kit szeretne a színpadon látni. Minden egyes együttműködéssel tanulunk. Saját magunkról is, a növendékekről is. Nem mondhatom, soha nem nyilatkoztathatom ki egy növendéknek, hogy bárpedig ez így van. Ez mindig egy együttműködésnek kell lenni, és hogyha nem találom valakivel a közös hangot, akkor nem szabad azt mondanom neki, hogy ne haragudj, te taníthatatlan vagy. Hanem azt kell mondanom, hogy ne haragudj, az én metódusaim vagy a tudásom erre nem tesz alkalmassá, hogy téged tovább segítsenek, és tudok neked javasolni 1, 2, 3, 4 nevet, próbáld meg őket.